Szopjon lovat az, aki kitalált ezt a geci hőst. Robi, fölmész? Szerintem te meg tudod szopatni. Nem tudom, én se ugrál össze-vissza. Max gyorsan befoglalom, annyit tudok. Akkor 13-ig Fogja és valaki levarja kell. a kurva izét. És már jön is, pazd meg. Én is. 13-tól lesz rá damage-em. Nincs manem. Gyere, befoglalom, azt ketten próbáljuk meg megbaszni. Én fél HP vagyok, mert az a kurva hős, amit kitalált valami agyszopó, faszopó uzeránsba, az meg azért teleukádja a mapot. Mert Isten ments, hogy valaki jól tudja magát érezni a játékban, az meg csináljunk egy olyan hőst, hogy senki ne tudja élvezni a játékot. Persze, bazd meg, és minden faszom szar elugrik ez a tetves geci. Hát bazd meg, hogy ki tudnám törni a kurva lábait, bazd meg, azt letolni a torkán. Új, bazd meg. Az előbb aludtam, de most felébredtem. Keci. Monitorba belevernéd a fejét a gyereknek, nem? Én az Obának is. Meg, hogy említettem, annak is, aki meg létrehozta azt a hőst. Peti, ezt nem vetted föl véletlenül?